Ez egy Alfa Romeo 156 GTA 3.2-es buszómotorral. Az autót Svájcból hozták be, én már Magyarországon vásároltam. Én intéztem a papírozását is. Nos, aki még annyira nem érintett ebbe a dologba, svájci autót baromi nehéz papírozni. 2 hónapig vártam a származás ellenőrzésre. Nagy nehezen megjött az igazolás, és akkor lehetett vinni műszaki vizsgára, kaphatott rendszámot, alig vártam, hogy tudjam használni. Az autót gyári állapotban szerettem volna hagyni. Mivel van egy másik típusú Alfa Romeo is, az eléggé megépített, és a rendőrök sem szeretik, ezért úgy gondoltam, hogy majd a GTA-val járkálhatok. Ami jó ötletnek is bizonyult, viszont ugye Facebookon, meg egyéb internetes oldalakon mindig felbukkan egy-egy alkatrész, ami jó vételnek tűnik, és meg kell vásárolni. Tehát ez így történt a futómű tekintetében. Megvásároltam a futóművet, elvittem a szerelőmhöz Csepelre. Ő mondta, hogy van neki polcon egy Q2-s per differenciálműve. Akkor már vagy egy kuplungot is kellett cserélni, mert miután ugye elkezdtem használni, akkor észrevettük, hogy csúszik. Akkor ugye, hogyha már lent van a váltó, akkor csak be kéne rakni a Q2-t, a futóművet megvettem, tehát akkor azt is. Úgyhogy így alakult az, hogy egy jobb futómű került alá, illetve lejjebb is került az autó. A futómű maga egy Bilstein B14-es állítható futómű, a Q2 differenciálmű pedig az Alfának a gyári megoldása, amit anno a 1.9-es 16 szelepes dízel motoros Alfákba szereltek, illetve 147-es Alfákba, de könnyen beszerelhető egyéb típusokba is, mint például a GTA-ba. Tulajdonképpen a vásárlásnál is nagyban közrejátszott az, hogy ugye úgy mentem el, hogy hát piros autó, az nekem annyira nem tetszik. Akkor mentünk egy próbakört, meghallottam hangját és kifizettem. Tehát erről szól ez a V6 és a buszónak a hangja. Egy rozsdamentes hátsó dob van rajta, időközben én általam széthullott a katalizátor, és így Isten látja lelkem, próbáltuk pótolni, de nem nagyon sikerült, amit utólagosan nem is bánok, mert most jött ki igazán az a jó buszó hangja. Az autót gyári felnivel vásároltam, időközben szintén, amit már említettem, hogy felbukkant egy OZ Superleggera a felni, ami úgy jónak tűnt, árban is jó volt, illetve fontos szempont volt, hogy könnyű. Megvásároltam, át kellett mondjuk fényezni, kapott új gumikat, ugye eleve ez egy mérettel nagyobb, tehát a gyári felni az 17 szól, az OZ az 18. Fel is raktam, használtam egy ideig, majd megint csak láttam egy hirdetést, ami nagyon olcsón hirdettek gyári Blackline felniket. Az Alfához szintén 18 szolos, ráírtam a srácra, ez is egy vicces történet volt, igazából mondta, hogy én vagyok az első, úgyhogy akkor mehetek is érte. Elmentem, úgyhogy most ez került rá, mert az OZ-kat szintén most át szeretném fényeztetni, úgyhogy addig a Blackline-okat használom. Karbantartás tekintetében, ugye amikor megvásároltam az autót, kiderült a kuplungcsúszás, ugye azt kellett cserélni, ezen kívül a fék nem volt, hát már végét járta, ezért EBC fékeket vettem hozzá.
tárcsát, betétet, fémfékcsövet, fék folyadékot cseréltünk. Ezen kívül nagyjából gyári az autó. Nem titkolt vágyam volt, hogy adott esetben el tudjam vinni pályanapra, és akkor kipróbálni, hogy mit tud az autó, meg én. De még szerepelt a kocsi a Speed Zone-nak a műsorában. Milyen volt ott a felvétel, hogy volt, hogy néz ki? Mondtak a kocsiról. Hát tulajdonképpen csak bandázni mentünk le, mint az első alkalommal is. Akkor forgattak volna a GTA-val, csak valamiért meghiúsult, vagy az időjárás miatt, nem tudom, mindegy. Az egy másik GTA volt. Nem is tudom kicsoda, oda jött, mondta, hogy nagyon szeretnének forgatni a GTA-val, a múltkor nem jött össze, és mi lenne, hogyha odaadnám az autót. Kicsit visszakozva, de mondtam, hogy jó, hát ha mondanak ugye valami jót az alfákról, a 4C-t egy kicsit lehúzták, a Giuliáért odáig voltak, kíváncsi voltam, hogy erről mit mondanak. Odaálltam az autóval, csináltak róla vágóképeket, felálltak szépen a rajtvonalhoz, elindultak úgy, ahogy, mentek vele egy viszonylag jó kört, mert 50,4-et mentek, dicsérték, mondták, hogy milyen szépen fut a pályán, tehát jó ránézni az autóra, jól kanyarodik, a Spert dicsérték benne, és igazából meglepődtek, hogy milyen jó időt ment. Ez lehet S2000, sőt, tulajdonképpen van a Lexusnak az új LC típusa, 470 valahány lóerő, olyan időt ment ő is. Tehát azért úgy, az engem is egy kicsit meglepett, illetve tényleg csak jókat mondtak. Egy negatív dolgot jegyeztek meg, hogy az olaszok egy kicsit úgy furcsán értelmezik az üléspozíciót, tehát az autóban, a sofőrnek, hogy kicsit furcsa a kormány, hát attól függ, meg a pedál, hát nem ültek még 155-ösbe, tehát az a 156 fényévekkel sokkal jobban megtervezett és élhetőbb autó, még ezzel a teljesítménnyel is. Vágóképek és tehát a bemutató videóban látható képsorok azok nyaralás alatt készültek a Magas-Tátrában. Elindultam az autóval, odafelé, tehát 300 kilométerről beszélünk, megtettük, odaértünk, stb. Mondom, kirakok az alfás csoportba egy posztot, hogy hibamentesen 300 kilométer, ami nem jött be igazából, mert elmentünk ott bevásárolni, és akkor láttam, hogy folyik valami a kocsiból, ami fagyáló volt, és kisebb vizsgálat után kiderült, hogy a kiegyenlítő tartály, ami egyébként 2 hónapos, az alján ilyen, tehát kirepett konkrétan, úgyhogy ezt ott a helyszínen megforrasztottam, mert ugye alfás úgy nem indul el, hogy ne vigyen szerszámos ládát magával. De sikerült a javítás, még ott autózgattunk, tehát összesen maga ez a nyaralás 1100 km volt, de ennek kivételével semmi gond nem volt az autóval. Tehát bármikor el tudok vele indulni, és elismerek vele indulni hosszabb távra. Úgy gondolom, ezt bármilyen autóval meg lehet tenni, aminek van gazdája. Szerintem ezt az autót nem nagyon lehet megunni. Illetve ugye fontos szempont az is, vagyis hát nálam, hogy ilyen nagyon nagy átalakításokat nem tervezek, ezek az autók napról napra többet érnek. Tehát az is fontos, hogy minden olyan átalakítás, ami történt, az visszaállítható legyen. Így egyszer csak a gyári fényében tündökölhet. És egy komoly értéket fog képviselni.